Saját szövetségeseire dolgozott az Egyesült Államok nemzetbiztonsága, amikor titkos adatgyűjtést folytatott, hát lényegében az összes európai ország és az országok vezetői ellen. Nyilván emlékeznek erre az ügyre, oltári nagy botrány volt, amikor kiderült, és hát nagy hullámokat vetett az egész. Többször több menetben próbálták ezt azóta csillapítani az amerikaiak. A legutolsó ilyen forduló az tegnap volt Bécsben, és Schiffer András, az LMP társelnöke ott volt ezen a megbeszélésen, konferencián, békéltető tárgyaláson. Jó estét kívánok! Én azért azzal kezdeném, hogy, és komolyan kérdezem, hogy nyugodtan beszél a telefonján? Bármit elmer mondani? Feltételezem azt, hogy nem feltétlenül csak én hallom meg a beszélőt, tehát ezen már régen túl vagyunk. Azzal együtt, hogy nyilván az embernek úgy kell viselkednie, mint hogyha a jogállamban élne, most független attól, hogy adott esetben ma már nem csak a saját hatalomtól kell tartani, hanem attól is, de hogy ki hallgatja le egy magyar politikus telefonját? Én nem fogalmam külföldi vagy magyar? Hát én nagyon remélem, hogy egyik sem, de ugyanakkor hát az NSZ botránynak pontosan az a következménye, hogy okkal tartanak attól európai politikusok, hogy adott esetben ők maguk is megfigyelés áldozatai, hiszen jó, hát én nem akarom magamat, sőt egyik magyar pártvezetőt sem Angela Merkel jelentőségére emelni, de azért, szóval azért itt, amikor a német kancellárnak a telefonját lehallgatják, akkor vagy azt le lehet hallgatni, akkor azt gondolom, hogy bármi megtörténhet. Én azt gondolom, az nem is kérdés, hogy technikailag bárkinek a telefonját képesek. Nem a technikai határokról van szó, hanem a morális politikai határokról, hogy fordulhat az elő, hogy a Németországi Szövetségi Köztársaság kancelláriának a telefonját az amerikai szervek megfigyelik. Ugye tegnap a Bécsben az osztrák zöldek képviselője ugyanúgy, ahogy már szeptemberben Washingtonban elég élére állította a kérdést, hát őket különösen zavarja ugye az, ami Bécsben folyik, hogy a ENSZ intézményeket is megfigyeltek, megkerülő válaszok születtek. Mivel indokolták, ezek szerint elhangzott a kérdés, és hát nyilván fura lenne, hogyha osztrák oldalról ezt nem tették volna fel. Ugye itt a lehallgatásoknak a fő szakmai indoka az volt, hogy az iszlám állam és a terrorizmus elleni harc. Angela Merkel komolyan felvetődik, mint a jó, hát iszlamista terrorista? Itt kéne egy kicsit jelezni azt, hogy vegyenek minket komolyan, hiszen senki nem gondolhatja azt, hogy amikor a német kancellár megfigyeléséről, amikor ENSZ intézmények megfigyeléséről van szó Bécsben, és így tovább, akkor az iszlám állam elleni küzdelemmel van összefüggésben. De ők válaszoltak erre a kérdésre, és hogyha igen, akkor mit? Itt van hiányérzetünk, és itt volt hiányérzetünk már Washingtonban is, hogy erre egyértelmű válaszok nem érkeztek, és itt van egy bizalmi vákum. Az más kérdés, hogy egyébként külön érdekessége a történetnek, hogy Washingtonban is elsősorban a zöld, illetve radikális baloldali képviselők voltak azok, akik elég keményen nekiszegezték a kérdést az amerikai hírszerzés képviselőinek, illetve ugye a magyarok közül akkor Washingtonban én tettem fel azt a kérdést, hogy gondolják, hogy a törvénytelen megfigyelésekkel kapcsolatos jogorvoslat csak az amerikai állampolgárokat illeti meg, külföldi állampolgárokat nem, hiszen hogyha egyszer pontosan a terrorizmus elleni küzdelem, meg más amerikai fellépéseknek az az indoka, az az ideológiája, hogy vannak úgynevezett univerzális emberi jogi elvek, akkor ugyanilyen univerzális emberi jogi elv az is, hogy a törvénytelen megfigyelésekkel kapcsolatban a védelem, a magánszféra védelme megillet bárkit állampolgárságtól függetlenül. Ott nekem akkor a helyszínen az amerikai hírszerzésnek az egyik vezetője ugye azt az ígéretet tette, hogy lesz itt egy törvénymódosítás, egyenlően nem tudunk semmit bővebben. Ami az igazi probléma ebben az egész sztoriban, az az, hogy akkor, amikor az Egyesült Államok vezényletével azért történik szerte a világon fellépés, akár diplomáciai, akár más eszközökkel, mert bizonyos egyetemes jogelveket érvényesíteni kell, akkor nem lehet azt csinálni, hogy közben pontosan azokat az alapértékeket tapossák lábbal, amik egyébként egy liberális demokráciának a legfontosabb pillérjei. Én magam is utálnám, hogyha a telefonbeszélgetéseim, hogy mondjam, nyilvánosak lennének, vagy nem csak arra két emberre tartoznának, aki éppen hívja egymást. De csak a példa kedvéért nekem volt egy munkatársam, aki szinte biztos volt abban, hogy hallgatják a telefonját, és amikor én többször figyelmeztettem arra, hogy nem biztos, hogy erről telefonon kéne beszélni, akkor azt mondta, hogy
semmi olyat nem mondok, ami tisztességtelen vagy törvénytelen, hallgassanak. Hallgassa, aki akar, mert nincsenek törvénytelen, nem járok tilosba, nem csinálok törvénytelenségeket, nincs titkolnivaló. Nem az a kérdés. Tehát vagy vannak bizonyos jogelvek, amiket tiszteletben tartunk, és akkor lehet bízni abban, hogy van egy olyan nemzetközi jogi rezsim, amelyik például nem enged meg olyan jogtalanságokat, amiktől hemzsegett a 20. század. Ugye pont ma 70 éve lett vége az egyik legpusztítóbb kataklizmának Európában. Vagy pedig azt gondolom, hogy elég rút világ fog ránk köszönteni. Tehát itt, és még egy dolog, hát itt ne kenegessük a dolgokat, itt egyszerűen arról van szó, hogy mindenki látja, hogy azért itt komoly érdekellentét is van amerikai szövetségesei között, tehát az Egyesült Államok, Észak-Amerika és Európa között. Lehet itt gondolni akár a kereskedelempolitikai érdekellentétekre, a szabadkereskedelmi tárgyalásokra, vagy éppen az energiapolitikát illetően lehetnek érdekellentétek. És hát nyilván többen voltunk, akik különböző képviselők, akik nem tudtunk szabadulni attól a gondolattól, hogy esetleg ez a kiterjesztett megfigyelés, ez összefüggésben lehet azzal, hogy hát itt vannak olyan tárgyalások, ahol hát nem biztos, hogy egyeznek az amerikaiak és az európaiak érdekei. Nem lehet, hogy egyszerűen erről szól a játék? Tehát miért csodálkozunk rá naivan arra, hogy akár szövetséges titkosszolgálatok is dolgoznak egymásra? Valószínűleg annak idején a KGB ugyanúgy jelen volt Magyarországon, jelen volt a Varsói Szerződés országaiban, és így tovább. A KGB... A természetükből fakad. Ne. Azért álljunk itt meg. A KGB egy diktatúrának egy elnyomó szervezete, titkosszolgálata volt, amelyet a megszálló csapatok hoztak be Kelet-Európába. Az Amerikai Egyesült Államok pedig szerte a világon a liberális demokrácia nevében lép fel. Tehát a kettőt nem mossuk össze. Tehát az, hogy a KGB-nek az ismerünk volt a vegytisztán törvényesség talaján álló titkosszolgálatokat? Meg kell teremteni, és pontosan ez volt az, ami tegnap azért némi bizalmat ébresztett az ember, vagy bizakodásra adott okot, hogy meg lehet teremteni legalábbis az Európai Unió keretein belül annak a lehetőségét, hogy a titkosszolgálatok szabályozott keretek és leginkább elszámoltatható módon működjenek. Talán az Egyesült Királyságot leszámítva jelenleg mindegyik uniós tagállamban már valamilyen parlamenti elszámoltathatósága a titkosszolgálatoknak van. És én pont azt mondtam tegnap is, hogy az lenne Magyarországnak is az érdeke, hogy belbiztonság, adatvédelem tekintetében legyen egy elmélyültebb integráció Európában. Véleménye szerint egyébként, hogyha a saját magunk rendszerét nézzük, akkor itt minden rendben van? Tehát a magyar titkosszolgálat parlament általi Nem, egyáltalán nincs minden rendben. Egyébként furcsa módon a titkosszolgálatoknak a parlament általi elszámoltathatósága dolgában pont az Egyesült Államokról némely megoldás tekintetében érdemes példát venni. Tehát ott a kongresszusnak egyébként a hatalma, a befolyása jóval nagyobb, mint a legtöbb európai ország. Tud példát mondani, hogy mi az, ami itt nem működik, vagy nem működik jól? Hát leginkább az, hogy gyakorlatilag a parlamenti többség bármilyen albizottság, vizsgálóbizottságnak a működését el tudja lehetetleníteni, hogyha éppen úgy akarja. Például hát iratok titkosítása. És még hát ez egyébként egy régi, még 2009-es történet, ugye a titoktörvény, ami az MSZP-Fidesz paktummal jött létre. Ez nem egy jogállami titoktörvény, hiányoznak azok a jogorvoslati lehetőségek, amik lehetőséget adnának az embereknek. Hiányzik ma már ugye az adatvédelmi biztos intézménye is ráadásul. Lehetőséget adnának az embereknek, hogy bírói úton vizsgáltassák meg, hogy az állam valóban csak azt titkosította, ami valóban az állam érdeket szolgálja. Akkor mégiscsak eljutottunk oda, hogy egyáltalán nem biztos, hogy az amerikaiak, vagy csak az amerikaiak hallgatják adott esetben Schiffer András telefonját. Sosem fogja megtudni. Itt nem magában én rólam, vagy egyik másik magyar politikusról van szó. Én magában. ezt értem. Itt arról van szó, hogy tud-e úgy a világ működni, hogy az egyik másik szuperhatalom úgy gondolja, hogy gyakorlatilag bármit megtehet. A másik oldalon pedig hát adott esetben Magyarország külpolitikai cselekvőképessége is függ attól, hogy mondjam, más országok milyen információnak vannak birtokában mondjuk a magyar politikai elitről. Végezetül segítsen megérteni, hogy ennek a konferenciának az volt a címe, hogy a hírszerzés biztonsága.
És engem a saját biztonságom érdekel, nem a hírszerzés biztonsága. Tehát ez egy fordítási szerencsétlenség? Ez egy fordítási szerencsétlenség. Tehát itt ez arról szólt, hogy hogyan lehet biztonságosan hírt persze, szerezni? mert ugyanakkor azért azt is lássuk, hogy magában a hírszerzés, a titkosszolgálati tevékenység valóban alapvetően minden országban, minden demokratikus országban, nem a KGB-re gondolok, minden demokratikus országban valóban az ott élő emberek, vagy adott esetben a szövetséges országokban élő emberek biztonságát kéne, hogy szolgálja. Valóban a hírszerzésnek az lenne a rendeltetése, hogy mondjuk a terrorfenyegetettséggel szemben valamiféle információs előnyhöz juttasson demokratikus országokat. A probléma akkor van, amikor ezek a szolgálatok teljesen elszabadulnak, kontrollt veszítenek, és nem arra használják, amire egyébként létrejöttek. És az igazi fenyegetettség az, hogyha az a hatalom, vagy azok a hatalmak, azok az országok, akik egyébként pontosan általunk is elfogadott egyetemes alapértékek védelmében lépnek föl szerte a világon, maguk tapossák lábbal ezeket az egyetemes emberjogi alapértékeket. Schiffer András, köszönöm a beszélgetést.